még valakinek egyéb óhaja? Az EON-nak úgy látszik van. Mi az az EON? Patricia 1-es! Hát de tényleg nem tudom mi az. Van köztetek tanult villanyszerelő? Uram, mi még iskolába járunk. Gondoltam, hogy ez semmire kellőkkel vagyok körülvéve. Az a helyzet, hogy én nagyobb fosok a sötétbe. Én meg hiszek a szellemekben. A múltkor a sötétben láttam egyet. Sötétben? Hogy a faszban láttál egy szellemet? Hát... 1-es! Sötétben nem látunk semmit! Nekem a múltkor megérintette a vállamat, és azt mondta, meghalsz. Apám is mesélte ezt, mikor összeházasodtak anyámmal. Csak anyám volt akkor a szellem. Na végre visszajött az áram. Holnap tuti megbuktatom az EON vezérigazgatóját. Most pedig nézzük az élet kialakulásának feltételeit. Hát elsősorban fény. Talán kimehetnék a mosdóba. Nagyon kell fosnom. A fény mellett levegő is kéne. Basz meg. Ez nagyon gáz, gyerekek. Baszki, valaki megfogta pöcsöm. Bocsi, a kilincset keres.